Divat bemutatóval, légtornászokkal, ifjú tehetségek előadásával és festmény árveréssel ünnepelte fennállásának 12. évfordulóját a kaposvári Rotary Klub az ősszel. Az eseményre mintegy 160 fős támogatói kör gyűlt össze. Cégvezetők, orvosok, jogászok, üzletemberek, akik fontosnak tartják a jótékonyságot is. Az összegyűlt pénzből 6 nehéz anyagi helyzetben lévő somogyi fiatalt támogatnak. Az ösztöndíjról szóló megállapodásokat tegnap délután írták alá. A Kaposvári Szakképzési Centrum 5-ös Lóránt Műszaki Technikum és Kollégium iskolájában tanulok, 12. K-osztályos vagyok kadétszakon, és emiatt is fontos nekem ez a támogatás, mivel szeretnék tovább tanulni a közszolgálati egyetemen, és a honvédségnél van egy szabály, hogy vannak kizáró okok, amivel nem vesznek fel. Például a szemüveg, és nekem ez okoz gondot, hogy -3 az alsó határ, és nekem -3 és feles a szemem. És azért szerettem volna ezt a támogatást, és azért örülök annak, hogy ezt megkaphattam, mert így lehetőségem nyílik szemműtétre. A fiatalok 400 000 forintnyi támogatást kapnak. Tanulmányaimat én is szeretném folytatni Győrben, mint logisztikai mérnök, és ennek az egyetemi, illetve a kollégiumi támogatására szeretném folytatni ezt az összeget. A kaposvári Rotary Klub évek óta segíti a fiatal tehetségeket. Nagyon sok alkalommal volt tovább támogattunk, például nagyon sok gyereket támogattunk nyelvtanulásban, vagy nyelvvizsga előkészítésben segítettünk, és volt olyan, amikor külföldre jutottunk gyerekeket, mi fogadtunk külföldi gyerekeket, fiatalokat, és most is az a cél, hogy tanulásban segítsünk, ami lehetőségünk szerint. A Rotary egyébként a világ egyik legnagyobb humanitárius szervezete, több mint 200 országban 1 200 000 tagot számlálnak a klubok.